Tegye fel a kezét, aki szerette a menzás, folyós tejbegrízt, de sose tud terekre állni. A mai videó nekik szól. Sziasztok! Nagy szeretettel üdvözlünk mindenkit a csatornánkon, én Oli vagyok, és ma az egyik legnagyobb iskolás kedvencemet fogom megmutatni, ami tényleg olyan, mint annó a menzán. Kezdésnek egy lábasba öntsünk 2,5 deci tejet. Ebbe mehet 3 evőkanál búzadara, egy csipet só, 1,5 deci víz, három evőkanál cukor, és egy nagy evőkanálnyi margarin. A lábast feltesszük a tűzhelyre, és alacsony lángon szétfőzzük a búzadarát. Igen, szétfőzzük. Többek között attól lesz olyan, mint a menzás, és legalább 30-40 percet vesz igénybe. Időnként azért ne felejtsük el megkeverni, nehogy leégjen. Míg készül a tejbegríz, addig összekeverünk 1 evőkanál gagyi kakaót 1 evőkanál porcukorral. Higgyétek el, ha túl jó minőségű, akkor elveszti a menzás feelinget. Ha kellően szétfőtt a búzadara, ezáltal pedig besűrősödött a tejbegríz, de még mindig folyós, akkor még melegen tálaljuk. Utolsó lépésként pedig megszórjuk annyi kakaóval, amennyi boldoggá teszi a bennünk élő gyereket. Reméljük tetszett a videó, ha így volt, akkor készítsétek el ti is, osszátok meg a videót, és ne felejtsetek el feliratkozni. Jó főzést, jó étvágyat, és további szép napot kívánunk! Sziasztok!